Szia, Nikolett! Kérem szépen a sapkád. Köszi! És közben csücsülj le és vedd közben nyugodtan, mert itt azért egy kicsit melegebb van ebben a stúdióban. Kedves nézőink, jó napot kívánunk! Sándor József Benedek zsákban hozta a meleget, Kovács Nikolett pedig minimotorral, amint láthatták az imént a stúdióba, és egész Magyarországra a hűvös, enyhetadó, kellemes levegőt. Azért ez persze csak egy kicsit tréfa volt, de a minimotorodat hoztad magaddal, meg az élményeidet. Azt hiszem, Magyarország egyik legfiatalabb minimotor versenyzőjét köszönhetem itt a stúdióban. Húzd le nyugodtan a jackidet, Niki, itt azért egy kicsit melegebb van, mint odakin, és nehogy nagyon megmelegedj. Mondd, sok helyen megfordultál már ezzel a kis járgánnyal, de azért ilyen bejöveteled, ilyen antréd még nem volt? Hát meg volt egyszer-kétszer, de így még nem. Stúdióban még nem jöttél be? De. Voltál már? Voltam. Hát kérem szépen, azt hittük, hogy van új a nap alatt, és a Napközi Stúdió az első, ahova te ide bemotorozol. Azért egy picit izgultam, hogy a nedves gumi nehogy megcsúszom, mert hogyha engem eltrafálsz, akkor vezethetett helyettem a műsort. Mondd, Niki, mikor ültél először motoron? Hát én először másfél éves koromban ültem motoron, egy elektromos Veszpán. Ezt azért a mamádik mesélték, mert hogy te nem igen hiszem, hogy emlékszel rá. Mesélték. Mesélték, ugye? És utána a motor lett a legfőbb játékod? Hát mondhatjuk így is, igen. Mivel folytatódott? Hány köbcentis? Ez ugye 50 köbcentis. Ez egy 50 köbcentis. Jól De informálódtam. én az elektromos Vespa után kaptam egy elektromos BMW-t, aztán kaptam egy váltós Romettet, de azt el kellett adni, mert a kupungot nem értem el. Ma nem is babáztál gyerekkorodban? Lebabáztam. Azért még most is vannak babáid? Hát vannak, de már nem játszok velük. Áruljuk el, hogy Nikolett 12 éves, hanyadikos vagy hatodikos, ha jól számolom? Hatodikba, igen. Hova jár suliba? A Pannonia utcában, 88-92 általános iskolában. És mikor lett ez a kestelés, ez a hobbi sport nálad a te életedben? Hát nálam 4 éves koromban lett sport, mert én 4 éves korom óta versenyzek. Akkor kezdték el az édesanyám, és még az egyik gyereknek az apukája kezdték el, hogy abban a minimotorból sport legyen. Hát Japánból indult ez a sport, hogyha jól tudom, és Magyarországon 9-10 éve honos még a minimotorsport. Hány verseny van egy évben? Hogyan készülsz rájuk? Hát egy évben 16 verseny van, 8 szlalom és 8 gyorsasági verseny. Hát edzések azok sajnos nincsenek, mert nincs rá lehetőség, a pályával nem rendelkezünk. Edzeni pedig csak a versenyek előtt szoktunk közvetlenül. Melyik volt a legnevezetesebb fellépésed? Hungaroringen már indultál, ugye? Hát a Hungaroringen nekünk igazából még nem lehetne versenyt rendezni, de már egyszer volt, mint betétfutamnak. A legemlékezetesebb versenyem az pedig 91-ben volt a West Kupán, ugyanis akkor a verseny közben elkezdett esni az eső. Én a 3. helyen motoroztam, és akik az első-második helyen mentek, azok elestek a csúszós pályán. Én mind a kettőnél megálltam, segítettek nekik, és ezért később 1992-ben a Magyar Olimpiai Bizottságtól kaptam egy Fair Play díjat. Kérem szépen, a Fair Play díj egyik tulajdonosa ül itt velem szemben. Hogyan fogadták ezt a hírt az osztálytársaid? Hát a Fair Play díjhírét is, meg azt is, hogy te motorozol, azért ez nem igazán egy lányos sport, nem? Hát rajtam kívül vannak még lányok a sportágban, körülbelül úgy 5-en vagyunk. Hát igazán nem foglalkoznak vele, hogy én most motorozok, szóval nem tartják olyan különlegesen. Valószínűleg azért, mert az évek során megszokták, szóval úgy veled nőtt nem csak a motor, hanem a sok-sok verseny is, meg a díjak is, és valahogy megszokták már az osztálytársaid. A fiúk egy kicsit úgy érzik, mintha közéjük tartoznál, szóval nem nagyon tekintenek lánynak. Hát nyafka lánynak biztos nem. Hát igazán nem szoktak ezzel foglalkozni, inkább még vannak olyanok, akik csúfolnak is ezzel. Igen? És mondd, a tanulást nem hanyagolod el a motorozás miatt? Hát nem hanyagolom, mert minden nap rendszeresen tanulok, most is szünet van persze. Hanyasz voltál? Hát most kitűnődtem. Hát ezt gratulálok, Niki. Mondd, a hétvégén lesz egy rendezvény, amit nagyon szerettél volna elmondani, amelynek a plakátja itt is van a stúdióban. Hova invitálod a nézőket? Hát az Orci kertbe várunk mindenkit nagyon sok szeretettel, ugyanis a Ayrton Senna emlékére rendezünk egy autókiállítást, amire mindenkit szeretettel várunk, lesznek különféle bemutatók, vetélkedők. És a bevételt jótékony célra ajánlottátok fel? Igen, a bevételt a Salgótarjáni 3-as ikreknek ajánlottuk fel, akik vakon születtek.
Köszönöm, Niki, hogy bejöttél a stúdióba, és hát tulajdonképpen majd lassan ki is motorozhatsz. Jó, hogy elhoztad ezt a plakátot, ez egy hétvégi ajánlat is lehet a kedves nézőknek. Igen, és még ezt szeretném odaadni, ezt a kengurút, ami a névadó. Ez talán a kabalád? Főszponzorunknak a kabalája, igen. Ez az enyém? Igen. Hát nagyon szépen köszönöm neked, nagyon helyes kis kenguru. Köszönöm szépen, Nikolett. És miközben Nikolett majd